Jó napot! Mit adhatok? Jó napot! Egy risottót szeretnék kérni. Jó, rendben, fel is írtam. Szia Otto! Nézz oda! Ha-ha-ha! Berizzeltelek! Hívott az ele! Milyen lelek? Rizzeltelek! Ha-ha-ha-ha-ha! Jó napot! Berizzeltem az Ottót. Tessék? Berizzeltem az Ottót, ahogy kérte. De én risottót kértem. Igen, azt megcsináltam. De nem a Ottót kellett volna berizzelni, hanem ételben kértem risottót. Ja, elnézést, tényleg itt a menü. Én azt hittem, hogy az Ottót akarja berizzelni. Jó, akkor inkább el is megyek ebből az étteremből, mert nagyon jó. Elnézést!